Sziasztok, én Bence, ez itt a Fishing Kokkal videónak az első része, amiben már a második szigeten fogok játszani. Na de jó, és megpróbálok majd több halat fogni, na de jó szórakozás a videóhoz. Gyerkolj! Ezt ide fölcseszem. Nem ahogy fejlesztettem a pecadikomat, a kamiomat, azt látjátok, hogy 200 méteres. Ez jó, hogy megtetni magát. Gyere meg ezt a nem is tudok, el is adom. Ez jó. Itt nem fogy a horkom. Azt megfog. Mi? Mindegy. Haha. Úgy ugyanaz a hal. De amikor háromszor fogtam külön ezt a halat. Oké. És már... Aha, jó. megmutatom az akváriumban. 7 hal van benne. És nézzétek. Hát nem jó. Van ilyen big eye, ilyen itt a boss. Van ilyen speciális valami. Itt van a challenge. Ez a sárga hal. Itt a wildfish. Ez is jól néz ki. Itt van ez. Ezeket most szépen eladom. Majd ha jönnek jó halak, akkor majd beleteszem az akváriumba. Na de eladom most. Te meg itt maradtál. Téged is eladok. Sorry, bye bye. Ezek hogy maradtak itt. Na most. Hogy reklám majd majdnem. 15 feedem van. Mi a jó is. Na. 6000 money. Ez mi? Ó, Isten. Jó, innen elmegyek. Szerinted anyád. Szerinted mit upgrade-eljek? Ezt? Ezt nem tudom. Ezt tudom, hogy 6500-ért. Ez csak 4000-ért. Na, szerintem mit fejleszek? A Damiet vagy a ezt? Szerintem inkább a fishing reel-t. Nekem mindegy. Hát, hogy jön? Jó, talán.